kicsim. Atca. Elvesszük tőled azért is. A játék már nem szent, ugye, kutya? Oh. Futás! Ez történik, hogy egy jegesmedvét keversz egy kutyával. Gyere! Mafi, velem játszhatsz! Elvesszük. Jó. Ez az, papa, vedd el tőle. Nem veszlek fel, direkt úgy tartom a kamerát. Kocsi, kutya, kocsi, kutya, kocsi, kutya, kutya, kutya. Szia, ide adod? Megszereztem. Akkor is a tiéd, ugye? Szörmezsákom, add vissza. Kocsi, kutya. Kocsi, kutya. Másni. Hopp. Itt a labdád. Kéred?